Sziasztok srácok! Ebben a mai videóban Brawl Stars-ozni fogunk, szóval. És most Romi fogjuk felpusolni, hát megpróbáljuk felpusolni Lumit, hát egy max literre, szóval. Be is edizek. Szóval, srácok, most már jobban fogok tudni vágni. Szóval, mert töltöttem rá mindegy vágási applikációt, és 2 appról fogok így vágni, srácok, szóval. Amint köszi a sok feliratkozott, ezt a 44 feliratkozott, szóval. Köszi, srácok, köszi. Lumi az egy jó karakter. Remélem majd nem fogják nerfelni. Jó, de sok. Ne. De nem. Jó, nem baj. Második hely, azért ez jó, srácok, szóval, Szóval jó. Na, srácok, be is dobott. Most lesz a buszon hangzavarját, csak nem tudom, mit csinál a kutyám, az a helyzet. XD. Amúgy, srácok, legyen már meg az 50 feliratkozó, mert akkor fogok streamelni. Szóval, Mi srácok, harmadik lettem, és már meg is van a 15-es rank. Hoppá! Ami majd be tudtok roundolni, mindjárt megmutatom a nevem, srácok. Szóval, és ilyen playerekkel fogok menni, szóval, srácok. Majd írjátok le a kommentbe, hogy vagytok, és ha tetszik ez a videó, nyomjatok egy lájkot, és iratkozzatok fel. Szóval, srácok. Nem állta senki. Legalábbis kilépett a klubból. Jézusom, de toxik. Jézusom. Itt egy báz. Én a báz úgy hívom, hogy buzik. És autólatok, amúgy. De megmentettem az életét. Legközelebb nem fogom megmenteni, mert ez is toxikus. Egyszerre ölték meg egymás, Jézusom. Na, srác, a másodikat lettünk. Szóval, amúgy szerintem abban a videóban nem is biztos, hogy fel tudom pusolni Lumit maxra. Hát tudja, hogy nem. Szóval, Jaj, de jó. Negyedikek lettünk. Most amúgy nekem megyek szerintem.
Amúgy srácok, rankelőben meglettem Gold 3. Szóval ja. Ja, de hülye vagyok, elfelejtettem srácok megmutatni a nevemet. Na, ez akkor elmondhatom. Minden körülbelül. Azt szerintem ezt nyertük. Nyertük. Pronto, szóval jó. Na, meglátjátok. Srácok, ez mi arra volt? Ez is figyelve. Széttudtam a sejtemet. Na, hagyjuk. Hát inkább megezett Robert. Szóval, ja. Meglátjátok, hogy nekünk kíváncsi leszek, mert eléggé pró csapatásunk van. Na, srácok, megnyertük. Természetesen. Szóval, ja. Most srácok szerintem csak a 20-as rank lesz meg. Lumival, szóval, ja. Most nem úgy terveztem ezt a videót, szóval, ja. Jó, nem vicces, itt van elmenünk egy lega. Hallom, vigyázz ma. Jó, vigyázz! Jó! Aztán egy 10 éves van elmenünk. De hagyjátok, hogy belője. Ó, Istenem. Érted? Legendáris üzénhez. Hagyjuk, srácok. Noctans. Passzolok. Jó. Azt játszik.
Nice! Easy win, easy win, easy win. Easy win, srácok, ez könnyű volt. Na srácok, itt van a nevem. Be tudok andolni. Elfogadom, szóval ja. Elfogadom, srácok. Várjál, megnézem. Hagyjad már, megbetört. Na srácok, nem húzom tovább az időt. És itt fejlesztem. Jó, ez bevagolt. Na, beredizek. Jó, srácok. Na srácok. Meg is lett a 20-as rank. Szóval jó. Amúgy. Szóval jó, srácok. Amúgy jó nehéz volt, mert dobolt be milyen legendárisokat, mastereseket. Csak az volt a szerencsém, hogy ilyen pro csapattársakat kaptam. Szóval jó, srácok. Ennyi is lenne ez a videó. Ha tetszett, nyomjatok egy lájkot és iratkozzatok fel, srácok. Kövi videóban találkozunk. Sziasztok!